Ez meg fogja változtatni a világot. Primer. Főnév. Primer meghatározása. Első, útmutató valaminek a megértéséhez. Második, eszköz, mely elindít egy folyamatot. Ami itt következik, az mindkettő. Elsődleges mezők. A fény egyetlen fotonja. Tudósok sok tulajdonságát értik már a fénynek, ám tartogat még rejtélyes meglepetéseket. Thomas Young 1803-ban mutatta be a fény hullám természetét a híres kétrés kísérletével. A világ legjobb elméi azóta is tamáskodnak, vajon a kísérlet mit is jelent? Jól lehet, Young kétrés kísérletét naponta többször ismétlik, még mindig marad ugyanaz a meglepő kérdés, ami a kvantummechanika lényegéhez és az anyag igazi megértéséhez vezet. A fény részecske vagy hullám? A kísérletek felfedték, a fény egyszerre bír részecske és hullám jellemzőkkel, de hogyan lehet egyszerre részecske és hullám is? Ugyanez a kérdés bujkál az elektromágneses sugárzás és anyagjelenségek mögött is. Ez az oka, hogy a világ legbrilliánsabb elméi még ma is keresik a válaszokat erre az alapvető kérdésre. Az anyag vajon részecske vagy hullám? Ebben a filmsorozatban a talány feloldásra kerül. A tény az, hogy éppen a megoldást látja. A mezők a zöld foton körül elektromágneses mezők ellentétes polaritással, a vörös az északi, a kék a déli pólusú mágneses mezőt jelenti. Bizonyításra kerül, hogy ezek a mágneses mezők történetesen minden anyag körül jelen vannak. Jelen van a már valaha felfedezett legkisebb anyagi részecskék és az űr legnagyobb alakzatai körül is. Ha ezeket a mezőket iránytűvel mérnénk, hasonló mágneses mezőket mutatnának, mint ami a Rood mágnes körül észlelhető. Emiatt, amikor az anyag mágneses mezőit különféle módszerekkel laborban mérjük, azt feltételezzük, hogy Rood mágnesszerű mágneses mező veszi körül. Ám ez a feltételezés hibás. Így mindeddig tévesen azt feltételeztük, hogy az elektronok és más anyagok hasonló alakú mágneses mezőrajzolatot mutatnak. Be kell látnunk, hogy az, amit az elektron és más anyagok körül találunk, nem más, mint két talpával szembefordított tálalakú mágneses mező.
Amíg tökéletesen meg nem értjük ezt az alapvető mágneses struktúrát, addig nem leszünk képesek az anyag alapvető erőinek működését megérteni, sem atomi, sem galaktikus szinten. A film során látni fogod, hogy ennek az alapvető tévedésnek a tisztázása választ ad az összes, ma még megmagyarázhatatlan fizikai és asztrofizikai kérdésünkre. Hiszem, hogy ez a mágneses mezőstruktúra minden anyagnak elidegeníthetetlen tulajdonsága. Így nem létezhet semmilyen anyagi részecske enélkül a mágneses mező nélkül, mely formálja és határolja őket. A mágneses mezők jobb megértése és ezen új elmélet igazolásaképpen több száz kísérlet került végrehajtásra egy vákuumkamra, valamint egy erre a célra épített tálalakú mágneses mezőt sugárzó eszközpár segítségével. 70 000 volt elektromos áram alkalmazásakor az éppen látható plazmaformák jelennek meg. A kamra különféle tisztított gázokkal lett feltöltve. Levegővel, argonnal, hidrogénnel és héliummal. A mágneses mező sugárzók térbeli helye és irányultsága sokféleképpen lett variálva. A mágneses sugárzók áramot nem vezető vékony szálon függnek kis mágnesek segítségével a vákuumkamra belső oldalán. Szemben a külső oldalon kis mágnesek tartják a belső párjaikat a helyükön. Ez az elrendezés a mágneses mezősugárzók helyzetének könnyű változtathatóságát eredményezi a kísérletek során. Ezek a vékony szálak zavarják a legkevésbé a plazma áramlását a mezők mentén, így sokkal inkább a valóságnak megfelelően viselkednek a kísérlet során. Többféle mágneses mezősugárzó lett használva a kísérletek során, hogy felfedjék, hogyan hat a sugárzók geometriája a környezetükben lévő anyagra. Világosan látszik, ahogy a mágneses mezősugárzók geometriájának változtatása sokféle alakú plazmaformát eredményez a vákuumkamrában. A felvevő expozíciós beállításainak a változtatásával egy X alakú minta rajzolódik ki a mágneses mezősugárzók között, ami kísértetiesen hasonlít a Red Square nebulára. A Red Square nebulát figyelve észrevehetőek a tálalakú formák is. Megfigyelhető, hogy ahogyan nő a távolság a mágneses mezősugárzók között, úgy változik a középponti plazma alakja, míg végül egy korong keletkezik. Jó felbontásnál láthatod a plazma gyors forgását a mágneses sugárzók körül, pedig a sugárzók nem forognak. Itt jól látható, hogy egy sugárzó is képes változtatni a plazma alakját a mag körül. Láthatod, hogyan határolja le a vákuumkamra fala a plazmát.
Amikor a kísérleteket készítettem elő, elgondolkoztam, vajon milyen tálgeometriájú sugárzók lennének a legjobbak a kísérletekhez. Gondosan tanulmányoztam a kozmoszt, hogy ihletet kapjak a tál alakú mágneses mezősugárzók kialakításához. Aztán az űrbeli vizsgálódásaim eszembe juttatták az LHC-t, a Nagy Hadron Ütköztetőt a CERN-nél, ahol anyagokat ütköztetnek egymással. Miközben figyelmesen tanulmányoztam a Nagy Hadron Ütköztetővel végzett hihetetlen kísérleteket, érdekes bizonyítékot találtam. Ezeket a bizonyítékokat a 4. részben mutatom be részletesebben. Nos, amint újra megnéztem a CERN-ről a videót, egy bizarr dologra bukkantam. Nem magában az ütköztető bonyolult szerkezeteiben, hanem az épületben, ami alatt megbújik az ütköztető, a Földgolyó Tudományos Kutatási Fellegvárában, Genfben, Svájcban. Nem csak, hogy tál alakú az épület, de még egy lyuk is van a tetején, hogy valahányszor ránézek, az elméletemet juttassa az eszembe. Így gondoltam egyet, és készítettem a CERN kupolájáról egy méretarányos másolatot, betettem a vákuumkamrába, és rákapcsoltam a feszültséget. Meglepetésemre a CERN alakú tál nem csak hogy gömb alakúvá formálta a plazmát, de megjelent egy korong is a mágneses tér közepe körül, sőt, a szimmetria tengely irányában a plazma kilövellések is szépen láthatóak. Miután a kísérleteket követően ki lett véve a CERN tál a vákuumkamrából, ez a fotó készült róla. Ezt a mintát égette a plazma a felületére. Erről a hihetetlennek tűnő mintáról lesz szó a sorozat 4. részében. Aztán kiderült, hogy ezt a különleges mintát, geometriát nem csak a CERN-ben lehet felfedezni. A forma évszázadok óta ott van Rómában, a Pantheonban, az égi mennyezeten. A Szent Péter bazilika kupolája is hasonló. A kedvencem a Szent Pál székesegyház Medina városában, Máltán. Az angyalok köröznek a mennyezeti nyílás körül, mintha a vákuumkamrában az izzó gyűrűket lengnék körbe. Vajon mit keresnek a tűz körül az angyalok? Hogy kerültek oda? A kupolákról most ennyit, a sorozatban még sorra fognak kerülni. Gyakran tűnik úgy, az emberek jelre várnak Istentől, hogy talán nem vagyunk egyedül. Isten pedig ad nekünk jeleket, csak mi nem vesszük észre. Jelet ad az Egyesült Államok Kapitóliuma kupoláján keresztül. Vessünk egy pillantást a Newgrange-re, Írországban. Az építmény a Stonehenge-et 200 évvel előzi meg, és mégis mutat hasonlóságot az anyag felépítésének új elméletével. Newgrange-ről még lesz szó a sorozat további részeiben. Itt látható a mágneses mezősugárzók választéka, melyek a filmsorozatban láthatóak. A sugárzók alaptulajdonságai megegyeznek, csak méretben, geometriában és mágneses erősségben térnek el.
A mezősugárzók felépítését és gyártás technológiáját szabadalom védi az USA-ban és az egész világon. A szabadalomban leírt technológiát a törvény védi. Lásd a film elején lévő angol feliratot. A nem mágneses golyók szépen a helyükön maradnak a mágneses sugárzók központi terében. Nézzünk néhány érdekességet a napról. Megfigyelhető, hogy a vákuumkamrában tapasztaltak összeegyeztethetők a napról ismert tudásunkkal. Erre példa az egyenlítője menti erős forgás és a felszíni mintázat. Látni fogjuk az új elmélet igazolását a szondák, mint például az Ulysses szonda által nyert adatok elemzésekor. Egy teljesen új elméletet állítunk fel arra, hogy mi okozza a napciklusokat, továbbá feloldja a felhevült korona problémakört. Ez mind a sorozat 5. részében lesz. Világosan fogod érteni, hogyan magyarázza meg az új elmélet a nap felépítését. Sőt, nem csak a napot, de az anyagot, az elektront, az atomokat, a molekulákat, az égitesteket, a csillagokat, a nebulát, és végül az összes galaxist. Látni fogod a hihetetlen tényeket, amik megmutatják, ahogyan ezek a tálalakú mágneses mezők a Szaturnusz körül működnek. Ez a második rész témája. Látni fogjuk, hogy a valósághű kilövelések, amiket a laborban láttunk, alátámasztják az új kilövelési elméleteket is. Ennek a részletei a második részben lesznek kifejtve. A 6. rész a vákuumkamrás magas feszültségű plazma kísérletek képeit fogja tartalmazni. Több száz vákuumkamra kísérlet után kijelenthetem, hogy mind az energiaválságra, mind a globális felmelegedésre van megoldás. Ennek az anyagot együtt tartó új tudásnak a használata radikálisan új típusú reaktorok építését teszik lehetővé. Ezek a mini erőművek adnak majd nekünk kis méretben, biztonságosan és olcsón energiát. Az olcsó energia itt kopogtat, csak be kell engedni. Amint látható, éppen azon dolgozunk, hogy teljesítsünk egy álmot. További előnye a technológiának, hogy nincs káros anyag kibocsátás. Még dolgoznunk kell, de már nem sokáig. Lassan képesek leszünk megérteni, hogyan is működnek ezek az erők az anyagban. Ennek az új reaktornak a tesztelése 2013 nyarán elkezdődik. Az új elmélettel létrehozott technológia immáron 6 éves teszt időszakra tekint vissza. Bár az eredmények még nem hihetőek, mégis a termékpiac megjelenése 2013 első negyedévére van tervezve. Így legyen. Ám most térjünk vissza a mezőkhöz, amik határolják az anyagot. Itt látható, ahogyan a plazma pörög és áramlik. A most következő rész a plazma áramlását fogja vizsgálni. A plazma áramlását és a kapcsolatát a Szaturnusz gyűrűivel és a napszéllel.
Ha egy pillantást vetünk a tálalakú sugárzók okozta hatásokra a mágneses és nem mágneses acélgolyókat figyelve, érdekes mintákat láthatunk. Az egyetlen dolog, ami ezeket a golyókat a helyén tartja, az a mágneses mező, amit ezek a tálalakú sugárzók bocsátanak ki. Lehetséges, hogy az atomi és molekuláris szerkezet felépítését mindez megmagyarázza? Szerintem igen. Vessünk egy pillantást az erőkre, melyek a központi területen hatnak a tálalakú mágneses mezők terében. Egyszerű 5 mm-es, nem mágneses acélgolyókat láthatunk. Ezek a tálalakú sugárzók mágneses mezőt gerjesztenek minden acélgolyóban, melyek ennek hatására némiképp taszítják a golyókat egymástól, ugyanakkor együtt is tartják őket. Bármennyire hihetetlen, ez a varázslatos erő távol is tartja egymástól az acélgolyókat, ugyanakkor együtt is tartja őket. A rendeződés addig tart, míg nem stabilizálódik és kialakul az a minta, ami már ismerős az atomok és molekulák világából. Látható a mintában a rezgés valahányszor egy új acélgolyó színre lép. Amit itt látunk, az nem más, mint az úgynevezett erős kölcsönhatás. S most lássuk az igazi áttörést a tudomány világából, a jó öreg IBM-től. Ez egy teljesen új eljárással készült atomi erőkkel dolgozó mikroszkóp észlelése, mely felfedi a nanografin molekula rendezett szerkezetét. Most ezt a képet montírozzuk össze a tálalakú mágneses mezők által elrendezett acélgolyókat mutató képpel. Az acélgolyók egy tiszta, átlátszó műanyaglapon rendeződnek a mágneses mezők hatására, de nem érintkeznek a sugárzókkal. Csak a mágneses mező az, ami helyükön tartja őket, csak a mező az, ami felelős a kialakult mintáért, amit érzékelünk. Itt láthatjuk a 3 mm-es acélgolyókat a mágneses tér központi terében. Figyeld meg, milyen szabályos geometriai elrendezés alakul ki. A golyók úgy tartják a rendet, mintha katonák lennének az alakzatban. Most lássuk, hogyan vesznek fel ezek a nem mágneses acélgolyók keringési pálya alakzatot a mágneses sugárzók körül. Vess még egy pillantást a keringési pálya szerinti elrendeződésre, és figyeld meg, hogyan igazodnak, hogyan maradnak együtt, és mégsem érintkeznek. Még a 25 mm-es nem mágneses acélgolyók is betartják ezt a szabályt. Hiszem, itt az idő, hogy újra gondoljuk az atomok szerkezeti felépítését és az atomi szinten lévő erők működését. Ahogy láttad, különféle acélgolyók lettek pályára állítva, és mind ugyanazt a szabályt követték. Itt 5 mm-es, nem mágneses golyók láthatók, amint a keringési pályára helyezkednek. Vedd észre, az acélgolyók taszítják egymást.
A vörös és kék sugárzók felépítése, valamint mágneses erőssége is hasonló. Ami az eltérés közöttük, az a mágneses polaritásuk. A vörös északi, a kék pedig déli polaritású. Figyeld meg, hogy a sugárzók hogyan illeszthetőek össze egymással. Láthatod, hogy a nagy és kis sugárzók hogyan hatnak egymásra mágneses terükkel. Vedd észre, ahogy a kis kék sugárzó átbillen a nagy vörös mágneses mezőjében, majd lebeg és billeg. A kis vörös másképp viselkedik, mint látod. A nagy kék sugárzóval ugyanezt a jelenséget figyelheted meg. Most pedig láthatod, hogyan határozza meg a két sugárzó távolsága a keringési pálya sugarát, a forgási tengelytől való távolságot. Ezt a jellegzetes viselkedést a mágneses golyók is tudják. A keringési pálya, amin elhelyezkednek, merőleges a sugárzók forgástengelyére. Most lássuk egyetlen mágneses golyóval ugyanezt. Szépen pályára áll, majd gurítsunk oda még egyet. Kiderült, hogy ez a pályára állási kényszer akkor is megvan, ha ellentétes elrendezésű polaritással vizsgáljuk a sugárzók viselkedését. A 2 mm-es acélgolyókat öntve a nagy sugárzóba megmutatja az ott működő igazi erőket, mintha a Southern Crab nebulát látnánk. Sokféle módszert vetettem be a sugárzók keltette mezők vizsgálata során. Például vassal erősen terített oldatot, mely a mező hatására az itt látható mintát veszi fel. Most először lehetséges, hogy álló mágneses mezővel egyszerre lehet taszító és vonzó hatást gyakorolni egy nem mágneses acélgolyóra. A sugárzókból származó mágneses mezők az acélgolyó körül is mágneses teret hoznak létre, és ez a sugárzó tengelye mentén taszítja a golyót. Ez a tudás kulcsa annak a megértéséhez, hogy minden anyag középpontjához képest az anyag körül hogyan határolják le a teret ezek a mágneses mezők. Ebben a kísérletben az anód, vagy másképp mondva a pozitív elektromos csatlakozó le van választva a vákuumkamra aljáról. Amint látod, a kilövellést ekkor is létrehozzák a mágneses sugárzók. Ekkor is, mikor a pozitív csatlakozót eltávolítjuk a vákuumkamra aljáról.
Talán már kezded megérteni, hogy mennyire nagy tévedés volt eddig a tudósoknak az a feltételezése, hogy a mágneses mezők az anyag körül ugyanolyanok, mint egy közönséges rúdmágnes körül kialakult mágneses tér. Ez a téves feltételezés számos beteges elképzeléshez vezetett azon a téren, hogy hogyan is működnek ezek az erők az atomi és galaktikus szinteken. Javítsuk ki ezt a fatális tévedést, és mindjárt megoldódik számos ellentmondás, és olyan tiszta lesz, mintha mindig is tudtuk volna. A vasreszelék megmutatja a rúdmágnes körüli mező szerkezetét. És most lássuk, mit mutat az iránytű a sugárzók által kibocsátott mágneses mezőre reagálva. Vedd észre, mind a rúdmágnes, mind a sugárzók keltette mágneses mező ugyanazt mutatja. Nem csoda, hogy rejtve maradt az emberiség szeme elől a tál alakú mágneses mezőtér. Itt volt mindig is a megoldás a szemünk előtt, csak jól elrejtve. A lila szaggatott vonalak azok a tipikus mágneses erővonalak, melyek körülveszik az atomot, a csillagot ugyanúgy, mint a galaxisokat. Eszünkbe kell jusson, hogy az anyagok körül felépülő mágneses tér a valóságban bár ugyanazt a struktúrát mutatja, mint a rúdmágnesnél mért mezők, mégis két tálalakú mágneses mezőből állnak, melyek a mag körül rendeződnek. Nos, itt látható a jellemző alakja minden mágneses mezőnek, melyek jellemzik az összes űrbeli jelenséget. És most vizsgáljunk meg néhány ilyen jelenséget az űrben, hogy találunk-e ilyen alakú galaktikus formákat. Megérthetjük, miért is hibáztunk a galaktikus formákat alakító valódi erők működését tekintve. Ezeket az óriási űrbeli alakzatokat mindeddig egyedül a gravitációs elmélettel magyaráztuk. Így, amikor tanulmányoztuk őket, feltételeztük, hogy a gravitáció a felelős minden anyag keringési pályán tartásáért. Így lett elfogadva a fekete lyukak elmélete, hogy meg tudjuk magyarázni ezeket az űrbeli formákat. Teljesen észszerű a gondolkodásnak ezen iránya. De a bökkenő az, hogy még a fekete lyukak eszméletlen nagy gravitációjával sem magyarázható meg teljesen ezeknek az űrbeli formáknak az alakja és működése. A következő tévedés az volt, hogy feltételeztük, hogy valamilyen extra anyagnak kell ott lennie, ami megmagyarázza a gigantikus formákat. Így született a sötét anyag elmélete. De még ha a fekete lyukak és a sötét anyag elméletek mindegyikét is alkalmazzuk, akkor is van a kirakósnak hiányzó darabja. Úgy néz ki, hogy a világegyetem nem csak hogy tágul, de egyre inkább tágul. Na ez a magyarázata annak, hogy ismét egy új elmélet született, a sötét energia. Így már 3 kitalált és egyáltalán nem bizonyított elmélet magyarázza, hogy mit is találunk az űrben. Fekete lyukakat, sötét anyagot és sötét energiát.
Ám ezek egyáltalán nem kellenek, ha megszüntetjük a tévedések forrását és megértjük, a mágneses mezők formálják az anyagok alakját az űrben. Ha egyszer sikerül megérteni ezt a teljesen forradalmi elméletet, hogy a mágneses mezők nem csak plazmát tudnak formálni, hanem bármilyen űrbeli anyagot is képesek, akkor immáron teljesen világos lesz, hogy nincs semmilyen fekete lyuk, sötét anyag, de sötét energia sem. Szörnyű tévedésbe estünk. Alkalmazva ezt az új elméletet, még egy olyan bizarr űrbeli alakzat is könnyen megérthető, mint a Gomez hamburgere. Ahogy elmélyedünk az elméletben, meg fogjuk vizsgálni a képeket és adatokat, amiket tudósok, kutatók és asztronauták gyűjtöttek. A kitartó erőfeszítéseik teszik most lehetővé, hogy elkezdjük igazán megérteni az univerzum erőinek működését. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Használni fogunk űrbeli teleszkópok által készített képeket ugyanúgy, mint sokféle földi teleszkóp által elcsípett képet. Tökéletesen hiszek a plazma alakzatokban. Tisztán megmutatják és megmagyarázzák, amit az űrben látunk. Ez itt a rádiógalaxi Herkules A. Éppen valóságos anyagot lövel ki a galaxis tengelye mentén, és ez tény. Több száz plazma kísérletet végeztem el, ami meggyőzött arról, hogy külső elektromossággal nem lehet magyarázni a Herkules A formáját. Vessünk egy pillantást arra, hogyan lövi ki a tálalakú mágneses mező az anyagot. Egy mágneses kilövellést fogok mutatni a CERN alakú sugárzóval. Ez ki fog lőni egy hagyományos mágnest 8-10 méterre át az egész szobán, amelyben épp dolgozom. Megmutatom. A lyukba kell illeszteni a mágnest. Egy kicsit trükkös a dolog, nem nagyon akar bemenni. Egy kicsit még ellenkezik, de végül, ha bekerül az egyensúlyi helyzetébe, nem kell erővel ott tartani. Ekkor átnyomom az egyensúlyi ponton. Tudva, hogy minden anyagnak van mágnesessége, láthatod, hogy ez a hihetetlenül erős tálalakú mágneses mező az űrben képes az anyagot majd fénysebességre gyorsítani. Külső elektromosság, fekete lyuk, sötét anyag és sötét energia nélkül. Nézzünk más űrbeli alakzatok és azok mágneses mezői után.
Most már tisztán láthatod, hogy bármilyen alakzatot, amit az űrben találunk, könnyebb leírni ezekkel a tál alakú mezőkkel, fekete lyukak, sötét anyagok és sötét energiák használata nélkül. Fontos megjegyezni, hogy ezek a tál alakú mágneses mezők nem mindig szimmetrikus felépítésűek. Lehet vetemedett, csavart, eltolt, vagy akár felemás felépítésű, ahogyan itt láthatod. Ám ha egyszer megértetted az alapjait ennek az új elméletnek, mely tál alakú mágneses mezőivel formálja az anyagot, képes leszel rá, hogy megértsd a legtöbb űrben található alakzatot. Egy kis ismétlés. Láttuk, ahogy ezek a tál alakú mágneses mezők a vákuumkamrában alakítják a plazmát. Láttuk azt is, ahogyan izzógyűrűket formáltak ezek a tál alakú mágneses mezők. Tanúi voltunk a kilövellésnek, amit a mágneses mezők hoztak létre. Láthattuk, ahogyan változik a plazma alakja annak megfelelően, ahogy variáljuk a mágneses mező sugárzók helyzetét. Láthattuk, hogyan alakul ki korong alakú plazma a mágneses mezők egyenlítője a keringési pálya körül. Láttuk, hogyan forog a plazma nagy sebességgel annak ellenére, hogy a sugárzók állnak, nem mozognak. Láthattuk, hogy ezek a tál alakú mágneses mezők mind a mágneses, mind a nem mágneses acélgolyókkal gyűrűt formálnak a mezők középpontja körüli keringési pályán. Aztán láthattuk, hogy a mező középponti terében a golyók szabályos alakzatot vesznek fel, hasonló mintát, mint a molekulák. Láthattuk, hogy ezek a nem mágneses acélgolyók milyen hihetetlen alakzatot formálnak a tál alakú mágneses mezők körül.
Látható volt, hogy ezek a tál alakú mágneses mezők egy vonalban tartották a keringési síkban a golyókat. Tanúi voltunk annak, hogy a sugárzók közötti távolság változtatása hogyan módosítja a keringési pálya magasságát. Láthattuk, hogyan fedik fel a mezőkben dolgozó erőket a 2 mm-es acélgolyók hasonló alakzatot felvéve, mint a Southern Crab nebula. Bemutatásra került, ahogyan ezek a tálalakú mágneses mezők taszítják a nem mágneses acélgolyót a sugárzó aljánál a forgás tengelye mentén. Láthattuk, hogyan lövi ki a sugárzó az anyagot nagy sebességgel. Végül láthattuk, hogy ezek a tál alakú mágneses mezők hogyan formálják az űrbeli alakzatokat, és a magyarázathoz nem kellett fekete lyuk, sötét anyag, se sötét energia. A második részben részletesebben bemutatásra kerül, hogy igazából hogyan formálják az anyagot és a világot ezek a tál alakú mágneses mezők, mind az atomi, mind a galaktikus szinteken. Elsődleges mezők. Teljesen új elmélet, ami megmagyarázza azokat az alapvető erőket, melyek formálnak minden anyagot, mind az atomi, mind a galaktikus szinteken.
Az elméletet és a fogalmakat, melyet a film tartalmazott, David Allen LaPointe alkotta és mutatta be. Magyar szöveg Rausz Zoltán, narrátor Fellegi Lénárd.